Szeretettel köszöntöm a hallgatóságot, Isten gazdag áldását kívánom életetekre, és mindazt a jót, amivel Isten meg akarja ajándékozni az embert, mikor közeledik az ember az Istenhez. Isten igéjéből fogunk olvasni a Pál levele római beliekhez írt 12. rész második verse, amely így hangzik, tehát Pál levele római beliekhez írt levél 12. rész második verse. Így szól, és ne szabjátok magatokat a világhoz, hanem változzatok el a ti elmétek megújulása által, hogy megvizsgáljátok, mi az Istennek jó, és kedves és tökéletes akarata. Imádkozzunk. Édesatyám, hálás az én szívem, Uram, a Te jóságodért, a Te szeretetedért. Köszönjük, Uram, a Te drága megmentő kegyelmedet, és köszönjük a Te drága irgalmadat, amellyel közelítettél az emberiséghez. Áldunk és magasztalunk Téged a mai napért. Köszönjük, Uram, hogy a Te jóságod és a Te kegyelmed őrzi a mi életünket. Vezess továbbra is, Uram, ezen az úton, és adj nekünk látást, vezetést, és adj egy olyan jövőképet, amelyben meglássuk a Te akaratodat a mi életünkben. Segíts, Uram, érteni, hallani a Te cselekedni a Te ígéret. Mi áldunk és magasztalunk Téged minden időben, Uram. Amen. Istennek a drága szeretete közelít minden egyes pillanatban az ember felé, mikor megszólal az Istennek az igéje, és mikor azt akarja az ember, hogy megértse az Istennek az igéjét. A római levél csodálatosan üzeni az embernek azokat a drága igazságokat, amelyben megnyilvánulhat a mi emberi tulajdonságunk, ami isteni tulajdonsággá tud válni, és az első két versben arról beszél Pál apostol, hogy legyen a mi Isten tiszteletünk olyan, hogy adjuk oda magunkat őnék, és szolgáljunk hűen ezen az úton, ezen a keskeny úton. Változtassuk meg a mi gondolkodásunkat és módunkat, és hogy megérthessük, hogy meghalljuk, megértsük, mi az Istennek az akarata feléd és felem. Olyan csodálatos, hogy az első dolog, amit figyelmünkbe ajánl az ige, az mivel azt mondja a Biblia, így szól, mivel Isten irgalmas, ezért hát kérlek titeket, hogyha megismertétek és az Istennek irántatok való kegyelmét, akkor valaminek következni kell ebből a te életedben és az én életemben, hogy a mi okos Isten tiszteletünket szálljuk oda a mi testünket élő és szent áldozatul. Így szól az Istennek az igéje, amely tetszik az Istennek. Isten ezzel akarja a te életedet és az én életemet gazdagítani, megváltani és megjobbítani. Hiszen így mondja a Biblia, hogy ami tetszik Istennek a te életedben és az én életemben, mikor oda szálljuk a mi élő testünket élő és szent áldozatul, akkor kéri tőlünk, hogy ez az áldozat, ez olyan áldozat legyen, amelyben tud bennünket vezetni, tud bennünket támogatni, és mi pedig örömet tudunk találni mindenben a jóban, amit Isten ad, ami földi életünk minden nap pillanataiban használni tudjon arra, amire elhívott. Csodálatos dolog megérteni az Istennek drága kegyelmét és szeretetét, és csodálatos dolog átélni azokat a megtapasztalásokat, amik a Biblia ad, és mikor elkezd használni az Isten egy embert, akkor csodálatos megnyilvánulásai vannak az ember életében. Bizonyság felegeiről beszél a Biblia, és olyan csodálatos dolgokról, amelyben megjelenik az Istennek az akarata. Tudjuk az Istennek a drága öröm híréből, az evangéliumból, mikor az Ószövetségben az emberek Isten elé akartak járulni, mindig áldozatot kellett, hogy vigyenek az emberek. Vitték az ő megbánt bűneiket, vitték az ő hála áldozatokat, az égő áldozatot, és minden olyan dolgot vittek, amiben megtalálták újra Istennel való közösséget, amelyben újra tudtak elrendező életet élni. És olyan csodálatos, hogy Jézus Krisztus az újszövetségi hívőknek az egyszer és tökéletes áldozatával már számunkra bemutatta ezt a drága áldozatot, és nekünk ezt már nem kell tenni. Nekünk arról kell, hogy beszéljen a mi életünk, hogy ez az áldozásnak a formája Jézus Krisztusnak a földre jöttével lezárult, és mi kell, hogy a mi életünkben és a te életedben
megváltozzon a mi gondolkodásunk, és szálljuk oda a mi testünket élő és szent áldozatul, és mondjuk el az Úrnak, hogy akarjuk megérteni, Uram, a Te akaratodat. Be akarunk menni, édesatyám, a Te jelenlétedbe, találkozni akarunk valakivel, és ez a valaki, ez a mennyei Atyán keresztül, Jézus Krisztus, odaadhatjuk magunkat, és fel akarja hívni a Te figyelmemet, az én figyelmemet, és a Te figyelmemet, hogy tudjon használni arra, amilyen elhívott. Hogy Jézus Krisztus, mikor eljött a földre, akkor szolgált az emberek felé. Meg tudta mutatni, és meg akarta mutatni az Atyának a szeretetét, és úgy küld el téged és engem a 2021-es évben, hogy szolgáljuk őt a szükségben levők felé. Szolgáljuk és mutassuk be azokat az áldozatokat, amit tudunk bemutatni a mások felé. Tudjunk lehajolni a szegényekért, a letaszítottakért, a betegekért, az idős testvérekért, és egymásért itt a gyülekezetben is hallja meg minden egyes ember, és hallják meg az örömhírt az emberek, hogy Istennek jó szolgálni, Istennek jó oda ajánlni a mi életünket, mert azt veszi észre az ember, mikor elkezdi szolgálni az élő Istent az ember, hogy bizonyságok jönnek az ember életében, támogatások jönnek az ember életében, erők és olyan tulajdonságokkal vértezi fel Isten az embert, amelyben megnyilvánul az Istennek a szeretete és akarata. Nagyon sokszor, ha arról gondolkodunk, hogy szoktunk-e mi áldozatot hozni, akik szülők, azok tudják, hogy mi is szoktunk áldozatokat hozni a gyermekeinkért, és ezek, ha feltesszük a kérdést önmagunknak, akkor ezek nem nehéz cselekedetek. Miért? Mert szeretjük a mi gyermekeinket. Így jött fel te feléd és én felém is a megváltó Krisztus az ő drága szeretetével, hogy úgy szeretett téged és engem, hogy képes volt oda tenni az ő életét, ezért tudjuk és kell, hogy megtenni ezeket az akaratokat, amely kell, hogy szeretetből fakadjanak. Kell, hogy ez az odaszállás, ez az irgalommal jövő közeledés, ami Krisztus által jön, az emberek felé kell, hogy megváltozzon az embernek az élete. Akarunk-e Istennek áldozatokat hozni, és a válasznak igen kell, hogy legyen azért, hogy hálával és engedelmességgel tudjuk szolgálni a földi életben Krisztust. Azért vannak a környezetünkben szükségben levők, hogy tudjunk velük jót tenni. Azért vannak a környezetünkben olyan emberek, hogy tudjunk lehajolni, tudjuk bemutatni az Istennek a drága országát, és így olvashatod a következő verseket, hogy amíg van időnk és lehetőségünk, igyekezzünk jót tenni, kivált képpen a hitünk cselédjeivel. Fontos dologról beszél a Biblia, és olyan csodálatos ígéretekről, amelyben megvalósul az Istennek drága szeretete. Azt mondja a Római levél 12. rész 2. verse, hogy ne igazodjatok a világhoz, hanem változzatok meg értelmetek megújulása által, hogy megvizsgáljátok, hogy mi az Istennek jó és tökéletes akarata. Át kell, hogy menjen az embernek a gondolkodása, egy átalakuláson, egy metamorfózison, amelyben megjelenik az Istennek a kegyelme, és mikor oda szánod életedet Krisztusnak, akkor jön az Istennek áldás, akkor meg tudod érteni, hogy mi is az akarata a Teremtőnek feléd és minden ember felé, hogy meg kell értenünk, hogy újjá kell születni, hogy új szívre, új érzelmekre, új értelemre, új bölcsességre van szükség ahhoz, hogy megértse az ember, a mai kor embere az Istennek drága evangéliumát, mert ha ez nem történik meg egy ember életében, akkor nem is fogjuk megérteni a teremtésnek csodálatos kinyilatkoztatását, hogy hogyan lehet visszatalálni az élő Istenhez, hogy hogyan lehet újból megjelenni az ő jelenlétében és az ő szeretetében, és csodálatos dologról beszél a római levél. Beszél az első rész, a 12. rész első versétől beszél a megigazolásról, utána beszél a megszentelődésről, beszél utána a kiválasztásról, és mindezek csúcspontjában akkor éri el, amikor Pál apostol ezt írja, tudjuk azt is, hogy akik Isten szeretik, azoknak minden javukra válik, hiszen az ő saját elhatározásából választotta ki őket, akiket ugyanis eleve ismert, azokat eleve arra rendelte, hogy fiának képmását öltsék magukra. Így lesz
sok elsőszülött testvér között. Csodálatos az Istennek az igéje, mikor megérti az ember, és közelvalóvá lesz, és lett a te életedben és az én életemben. A világ üdvözítője, a Golgotának a bajunka, az irgalmas és a kegyelmes, szerető Isten akarja a mi életünket irányítani, vezetni, tanácsolni, útba igazítani. És olyan csodálatos, hogyha elkezdjük szemlélni a mindennapi életünket, akkor az is egy drága, csodálatos pillanat, hogy már létezik az ember, hogy megteremtett bennünket, téged és engem a földön, és önmagában ez hatalmas ajándék az Istentől. Csodálatos dolog, hogy megvan az embernek minden testrésze. Tudsz ennek örülni? Hogy tudsz-e annak örülni, hogy van látószemed, van hallófüled? Tudsz-e annak örülni, hogy egyáltalán az életben olyan dolgok veszik körül a te életedet, amely Istentől jött, amit ő Istentől kaptál, és álljunk meg egy kicsit, és gondolkozzunk el. Mi mindent kaptunk többet a Teremtőtől, Istentől, aki úgy született meg a te életedben, maga Jézus Krisztus, hogy a földre jöttével akarja a te életedet és az én életemet megjobbítani és irányítani az ő drága szeretetével. Így akarja a te életedet és minden ember életét magához ölelni. Mi van nekünk a életünkben, és mit tudsz ennek érdekében tenni, hogy Istennek a szeretete megnyilvánuljon a te életedben, az én életemben. Istennek a drága szeretete akarja hőssé tenni a te életedet, az én életemet. Akarja, hogy belőle, a te szíved mélyén valami olyan változás történjen, amelyben megnyilvánul az Istennek drága szeretete. Akarjuk érteni Istennek a drága szeretetét, hatalmát és erejét abban a megnyilvánulásban, mikor jön az Istennek igéje feléd, és akarjuk őt hallani, akarjuk megújulni elménk gondolata szerint, ahogy mondja a drága ige, átalakuláson kell, hogy menjen az ember élete. Oda szállásról beszél, oda kell szánnunk magunkat élő és szent áldozatul, oda szánni, ami akaratunknak szabadságát, és minden olyan dolgot, hogy elhatározni, hogy átadom az én testemet az igazságok a fegyvereként, ahogy a Galácia 5.25 vers mondja, élő és szent áldozatot Istennek, és úgy döntök, hogy Istennek a szelleme szerint járok. Van csodálatos, hogy ebben a megújulásban, ebben az átélésben, ebben az odaszánásban úgy érthetem meg Krisztusnak drága evangéliumát, amelyben azt látjuk bizonyságképpen, hogy az Isten akarata jó és tökéletes és kedves számomra. Olyan csodálatos, hogy hallhatod, és hallhatom az Istennek drága igazságát, hiszen befogadásról beszél a Biblia, és mikor hallja az ember az Istennek drága evangéliumát, akkor kell, hogy befogadjad az Istennek élő, teremtő szavát, amely által meg tudunk újulni. Arra kell, hogy nézzél és nézzek, amit van, és mit lehet abból kihozni, mit tudunk többet tenni azért, hogy Istennek az országát tudjuk hirdetni az emberek számára. Mit tudunk azért többet tenni, hogy Istennek az országának építőjévé tudjál és tudjak válni. Istennek a fiában, Jézus Krisztusban adott számodra és mindenki számára megmenekülést. Amikor elfogadjuk az Istennek a szeretetét, akkor arról tehetünk bizonyságot, hogy ő viszont szeret bennünket, téged és engem. Csodálatos út vezet, drága testvérek, a megigazuláshoz. A 3. rész 21. versben érkezik az apostol, és azt mondja, elmondja, hogy egyedül irgalmasság által leszünk igazak, hogy Isten igaz, és ő általa, te is igaznak bizonyuljál. Kell, hogy megértse az ember minden egyes történésben, ami életében keresztül jön, és találkozik, hogy kiválasztásra vagyunk elhívva, hogy olyan csodálatos, hogy egy drága kiválasztásban, egy meghívásban lehet része, egy olyan örök, megbánhatatlan, drága ígéretben, amit Isten nem akar visszavonni, és nem fog visszavonni.
de kell egy szomjazó szívnek lenni, amely jön Krisztushoz. Kell egy olyan áldott életnek lenni, amelyben azt mondja, hogy a megszentelődés útján akarom megérteni az Istennek drága akaratát, de ez csak hit által tud lenni. Hit által lehetséges a te életedben és az én életemben. Az Isten adja, de csak akkor, hogyha hiszünk abban, Jézus Krisztusban önmagában bennünket egyenlővé akar tenni, és hogy elmondja a Szentírás a te számodra és az én számomra, hogy hogyan van Jézus Krisztus egy az Atyával, abban a pillanatban kéri, ahogy én egy vagyok veled, ők is egyek legyenek. Nagyon fontos megérteni ezt a drága egységben, ebben az együtt munkálkodásban Istennek drága felénk hajló szeretetét, és csodálatos pillanatokat élhet át az ember, a megigazított ember, a kiválasztott ember, a megszentelődés útján járó ember, hogy Istennel való járás az egy csodálatos esemény. Átmenni a halálból az életre, az egy drága valóság a megváltó Jézus Krisztussal, hiszen azt mondja, hogy ő fogja a mi jobb kezünket erősen. Azt mondja, ne féljünk, mert ő velünk van. Minden egyes csodálatos ígéret, amely az ős atyák, pátriárkáknak az életében is megjelent, meg kell, hogy jelenjen a te életedben is, az én életemben is, akik hiszünk Krisztusnak a drága váltságában, hiszen azt mondja a Biblia, arról tesz bizonyságot Pál apostol is, hogy ő benne és ő általa nyilvánvalóvá lett a mennyei atyának a szeretete, de ugyanakkor az Ábrahámnak az áldásait is hozza a te számodra és az én számomra. Csodálatos dolog Istennek az jelenlétébe élni, és csodálatos dolog megérteni az Istennek drága akaratát. Akarunk-e üdvözülni, oda akarunk-e járulni a kegyelemnek trónjához, és benne akarunk-e élni abban a csodálatos ígéretben, amelyben Ábrahám is megjelenik, Ábrahámnak az életében is megjelenik. Egy olyan csodálatos ígéret, amelyet ő gondolt, nem is gondolt, hogy ez megtörténik az életében, váljon a te életedben, és az én életemben, és Istennek az ígérete valóra, hogy legyen Istennek drága és kedves beszéde, olyan drága, csodálatos, áltató erő, amelyben meg tudjuk érteni Istennek a drága akaratát, a megigazulást, a megszentelődést, a kiválasztást a mennyei atyától, Istentől kapjuk, és ebben egyetemben kapjuk az ígéreteket is, és kell, hogy a gondolkodásunkat, a mi értelmünket, a mi odaszállásunkat megváltoztassa a mennyei édes Atya. Tudjuk azt, hogy Isten szereti az embert. Nagyon sokszor bebizonyította már ezt, és olyan csodálatos, hogy Jézus Krisztusban beleszülethetünk a mindenható örökkévaló Istennek a családjába. Olyan csodálatos igazságokat élhetünk át, hogy arról tehetünk bizonyságot, hogy pótolja minden egyes hiányosságát az embernek az életében. Övéi vagyunk, hiszen arra választott ki bennünket, hogy elnyerjük az örök életet, hogy elnyerjük az üdvösséget. Az pedig a mi ajándékunk Istennek a számára, hogy mindebből, ebből a földi helyzetből hogyan értsük meg Istennek a drága igéjét, hogy elfogadom, cselekedem, megcselekszem az Atyának az akaratát, odaszállom az én életemet, és leteszem az én életemnek minden területét az Krisztusnak. Fontos megérteni az ember számára az Istennek drága ígéretét és szeretetét, hogy Krisztusban új teremtésekről vagyunk, amely igazságban és valóságos szentségben van megteremtve Krisztus által. Csodálatos dolog, testvérek, ilyen drága áldott életet élni. Hiszünk-e ebben, gondolkodunk-e olyan módon, hogy mi Istennek a gyermekei vagyunk, és hogyha így át van állítva a mi gondolkodásunk, akkor csodálatos dolog történik, hogy jönnek azok a drága ígéretek, amelyek Istentől adattak a te számodra, az én számomra. A Róma 12 első és második versét úgy folytatja, hogy adjuk oda magunkat élő és szent áldozatul Istennek. Miért? Mert ő könyörülő és szerető és irgalmas Isten.
élő és szent áldozatként Istennek, mert ő szereti az embert. Olyan csodálatos, hogy jöhetünk, még ma is hozhatjuk a mi hála áldozatunkat. Nem hiába beszél az ige a hála áldozatról, és hogyan kell megjelenni az embernek az Isten előtt, hogyan kell, hogy kereső szívvé váljon az ember, hogyan kell, hogy megértse azt az drága szomjúságot, amelyben az ige megszólítja a te életedet és az én életemet, és arról tudunk bizonyságot tenni, és tehetsz bizonyságot, hogy mi Isten szolgái vagyunk, gyermekei vagyunk, és csodálatos dolog ezt megérteni. Péter is azt mondja Jézus Krisztusnak, Uram, hát kihez vehetnénk máshoz, hiszen nálad van az életnek a beszéde. Csodálatos dolog megérteni az életnek az értelmét, kell, hogy átéljed az Istennek a drága igazságát, kell, hogy keresztelkedjünk az ő halálába, és kell, hogy felépítsük azt a drága életet, amit be akarunk mutatni mások emberek számára. Az Isten országát kell, hogy tudjuk, kell, hogy hirdessük az emberek minden területén, életüknek minden területén. Van csodálatos, hogy Isten akarja megigazítani a te életedet, az én életemet. Kell, hogy átéld az Istennek a szeretetét, és kell, hogy találkozzál avval a mesterrel, akivel a tanítványok is találkoztak, és elhívja őket, és bemutatja a feléjük, és mindenki felé való azt a szolgálatot, hogy mikor megmossa a tanítványoknak a lábát, akkor azt mondja, hogy példát hagytam néktek, hogy megértsétek. A 12. rész 3. verse beszél erről, senki ne gondolja, hogy a hit mértéke felé ne emelje magát. Jézus azt mondta, hogy nagy akarsz lenni az Isten országába, akkor tanuljunk meg minél több ember felé szolgálni. Ez a legnagyobb titok, ez a legnagyobb drága áldás, amely bejöhet a te életedben, az én életemben, amelyben meg tudom érteni a Krisztusnak kereszten való drága áldozatát, a legnagyobbat, a legnagyobb ajándékot, amely minden ember számára elég volt. Isten így akarja a te életedet és az én életemet a megszentelődés útján vezetni, és a megszentelődés útján majd utána következik az a drága megdicsőülési pillanat, mikor meglátjuk őt, és minden szem meglátja őt, mikor találkozunk a Teremtő Istennel. Így tudunk ebben a földi életben új teremtésé válni, és így tudunk átmenni egy gondolkodásbeli megváltozott életen, amelyben Krisztusnak a drága igéjét megismerheti az ember. Jó dolog Isten felé szolgálni, és jó dolog bemutatni a mi hála áldozatunkat, tükrözni az Istennek a képmását, és felragyogtatni Krisztusnak a drága szeretetét minden embernek. Csodálatos dolog, adja, hogy az Isten a megváltó Krisztuson keresztül változtassuk meg a mi életünket. Legyünk olyan emberek, akik örömmondó énekeket, örömmondó igéket, és olyan drága, csodálatos megtapasztalásokat tudnak átadni bizonyságképpen mások számára, akikben Istennek a szeretete megjelent. Engedjük, hogy változtasson meg bennünket a megtartó drága Isten. Engedjük, hogy ez a drága evangélium, az örömhír, amely olyan dolgokról beszél számodra és számomra, amely időt álló, amely soha nem fogja elveszteni az erejét, hanem minden időben tudja a megadott drága áldást odaadni és odaszállni a te életedben. Ne legyen így a mi életünkben, minden időben. Amen. Imádkozni fogunk. Édesatyám, hálás az én szívem, Uram, a te drága igédért, a te kijelentésedért, és köszönjük, Uram, a te drága szeretetedet. Mindennel megajándékoztál bennünket, és mi szeretnénk felnézni rád a hírnek szerzőjére és bevégzőjére. Adj értelmes és halló szívet, Uram, adj olyan odaszállást a mi életünkben, amelyben kitartóan meg tudjuk futni az előttünk lévő utat, harcteret, hogy végén elnyerhessük az örök életnek koronáját. Segítsen be bennünket. Amen.